Good morning to everybody. It's Jó still reggelt morning. mindenkinek, még reggel van, délelőtt. I can say it's my pleasure to be with you. Azt mondhatom, hogy nagy áldás, hogy itt lehetek veletek. I really enjoyed this morning, Nagyon élveztem ezt a délelőttöt, and it's wonderful to see all beautiful songs, poems, testimonies, words. és csodálatos együtt énekelni veletek, verseket hallgatni és tapasztalatokat. I would also like to thank to your union, to Hungarian Union, for inviting me and for organizing this kind of events here. Szeretném megköszönni a Magyar Uniónak is, hogy meghívtatok engem, és ilyen alkalmakat szerveztek. I'm on a mission. Én küldetésben vagyok. Maybe somebody would say, young people on a mission, that's not realistic. Valaki mondhatná azt, hogy fiatalok küldetésben, ez nem valóságos. They are not interested in that. Hiszen ők nem érdekeltek a misszióban. They're not ready for that. Még nem állnak készen erre. What you can do with young people? Mire használhatjuk a fiatalokat? Sometimes maybe even you, young people, think, what God can do through me? Néha még mi fiatalok is azt gondolhatjuk, hogy mire használhat Isten engem? Maybe you're going alone from your church, from your home, to a new city, new place to live, to study. Lehet, hogy egyedül vagy, elköltöztél az otthonodból, a gyülekezetedből egy új helyre azért, hogy tanulj. Or you are in your place, but you feel that you are 1, 2, 3 friends together. What you can do for God? Vagy ott vagy a helyeden, de csak egyedül vagy van 2-3 barátod, és azon gondolkoztok, mit tehetek én Istenért. You know that we are studying the book of Daniel now. Most Dániel könyvét tanulmányozzuk, And I would really like to take attention to some, I would say even strange or surprising elements from his life. és én a figyelmet Dániel életének, akár így is fogalmazhatunk, meglepő részleteire szeretném irányítani. So first, Daniel was really very young when he was taken to Babylon. Először is Dániel igazán fiatal volt, nagyon fiatal volt, amikor Babilonba vitték. What a boy, 15 to 18 years old, can do in this great country. Mit tehet ebben a nagy országban egy 15-18 éves fiatal? This is the most powerful country. The most educated people live there. Ez volt a legerőteljesebb, hatalmasabb ország, és a legműveltebb emberek And éltek they are ott. so successful, they managed to conquer almost all world, entire És world. annyira sikeresek voltak, hogy az akkor ismert szinte egész világot le tudták igázni. If you want to survive in Babylon, Hogyha túl akarsz élni Babilonban, be peaceful and accommodate to the situation. akkor legyél békés, és próbálj meg alkalmazkodni a helyzethez. And think what you can get from that world, not what you can give to them. És gondolj arra, hogy mi az, amit nyerhetsz ebből a világból, nem az, hogy mi az, amit te adhatsz. But as we heard at the beginning of Sabbath school, De ahogyan a szombatiskola elején hallottuk, Daniel didn't think in that way. Dániel nem így gondolkozott. He said, I have something that is blessing, that I got as a blessing of knowledge of true God. Azt mondta, hogy van valami, ami áldás az életemben, az igaz Isten ismerete. And he wanted to share these blessings with the people who were in worldly way the most successful. És meg akarta osztani ezt az áldást az igazán sikeres emberekkel. And Daniel had really great impact. És Dániel nagy hatást gyakorolt a környezetére. His mission was really successful. Az ő küldetése, az ő missziója igazán sikeres volt. Can you imagine yourself in his situation? El tudjátok képzelni magatokat az ő helyzetében? He was for 70 years in direct contact to the highest kings of the world at that time. 17 éven keresztül folyamatos kapcsolatban volt a legmagasabb tisztséggel, a királlyal. Sometimes I'm proud. Oh, I was chatting and talking to the president of my country. Néha büszkeség tölt el, mert beszélhettem az országom elnökével. But he lived 70 years on the court of the biggest empire. Viszont ő 17 éven keresztül a legnagyobb birodalom udvarában élt. And he managed to have impact on the greatest kings like Nebuchadnezzar and Darius. És a legnagyobb királyok, Nabukodonozor, Dáriusra tudott hatással lenni. And they became attracted to his God. És ők elkezdtek vonzódni az Istenéhez. And if you have Bible in whatever form, És hogyha van nálatok Biblia bármilyen formában is, you will surely remember Daniel chapter 4. akkor emlékezhettek például a 4. fejezetre Dániel könyvében. It's a letter of the greatest king to all people.
Ez a legnagyobb királynak a levele minden néphez. And here we read, Nebuchadnezzar the king, to all peoples, nations and languages that dwell in all the earth, peace be multiplied to you. It's the first verse. Yes. Én Nabucodonosor békében valék az én házámban, és virágzó az én palotámban. I thought it good to declare the signs and wonders that the Most High God has worked for me. És Maybe it's not in my translation. It's first, second. It's second. Yeah, okay. És azt hiszem, hogy jó dolog, hogy megjelentsem nektek, amit az Isten véghez vitt az életemben. And then he says, how great are his signs and how mighty his wonders. His kingdom is an everlasting kingdom and his dominion is from generation to generation. És azt mondja, hogy milyen csodálatosak az ő jelei és az ő királysága generációról generációra tart. So Nebuchadnezzar is writing his story. Tehát Nabucodonosor az ő történetét elmondja. And he is writing about this great God to everybody. És erről a nagyszerű Istenről beszél mindenkinek. Can you have better witness? Van and ennél propaganda? nagyobb bizonyságtétel? Imagine that your president, that you come home and Orban today in front of every nation he says, I have something special to say to entire nation. El tudnátok képzelni azt, hogy az elnökötök, Orbán Viktor azt mondja minden nép előtt, hogy van valami, amit beszeretnék mutatni And he nektek. says, God humiliated me, but I found in the Bible that Sabbath is the right day. És azt mondaná, hogy az Isten megszégyenített engem, és megalázott engem, de felismertem azt, hogy a szombat a helyes istentiszteleti nap. How would you feel? Is that good marketing for the church? Hogyan éreznétek magatokat? Ez jó reklám az egyháznak? And this is what God did through Daniel when he was in contact with Nebuchadnezzar and other kings. És ez volt Dániel hatása, amikor kapcsolatban állt Nabucodonosorral és más királyokkal. And the same we have in chapter 6 when Darius is writing a letter to everybody. És ugyanez történik a 6. fejezetben, amikor Darius ír levelet mindenkinek. And we have many other examples in the book when many people heard about great God. És hasonló példák vannak ebben a könyvben, amikor népek hallottak erről a hatalmas Istenről. So Daniel's witness, Daniel's mission was really successful. Tehát Dániel küldetése, missziója igazán sikeres volt. And even from human point of view, he was extremely successful. És még emberi nézőpontból is sikeres volt igazán. He was, if you read chapter 2, verse 48 and 49, hogyha a 2. fejezet 48. és 49. verséhez lapozunk, the text says that God promoted Daniel and made him a ruler over the whole province of Babylon. azt mondja az ige, hogy akkor a király felmagasztalta Dánielt, és nagy ajándékot ad neki, és hatalmat adott neki Babilon egész tartománya felett. And he was chief administrator over all the wise men of Babylon. És a babiloni összes bölcsnek előjárója lett. And in chapter 6, És a 6. fejezetben another kingdom is there. ott egy másik királyság. Imagine, America is ruling the world. Képzeljétek el, hogy Amerika a világura, And you are prime minister in American, or you are or president of America, or closest to the president of America. és a legközelebbi pozíciód van az amerikai elnökhöz, And then there is another president in America, and again you are next to him. és, And then there is another president, and then you are again next to him, the first helper. és azután jön még egy elnök, és ismét te vagy az első ember utána. And then another country comes, maybe let's say Russia, and Russia becomes the greatest in the world. És utána jön egy másik ország, mondjuk Oroszország, ők lesznek a legnagyobbak a And you világon, are- és ott is első ember vagy az elnök And you után. are again among the most important people in the world, in that empire. És már megint a következő birodalomban is a legfontosabb emberek között vagy. Is that successful? Ez siker? It's excellent success even from human point of view. Ez hatalmas siker egy emberi nézőpontból is. But Daniel didn't look for that. Viszont Dániel nem ezt kereste. He looked to be faithful to God and to be witness to his God. Ő azt kereste, hogy hogyan lehet hűséges Istenhez, és hogyan lehet a tanúja. So what was the secret of his great impact
on other people. Mi volt az ő sikerének, mi volt annak a titka, hogy jó benyomást tett a többiekre? Yesterday we said one of the secrets was that he remained astonished with his God, not with great Babylon. Tegnap azt mondtuk, hogy az volt az egyik titka, hogy őt az Isten nyűgözte le, és nem a babiloni sikerek. He didn't say, wow, what a city, how they are successful. Nem azt mondta, hogy micsoda város, micsoda csillogás, siker. Let me enjoy in what I can get here. Hadd élvezzem azt, amit itt kaphatok, itt nyerhetek. But he said, wow, I'm so blessed that I have a knowledge of the Bible. Hanem azt mondta, hogy micsoda áldás, hogy ismerem a Bibliát. How I can help this nation who do not know the right God. Hogyan segíthetem ezt a népet, akik nem ismerik az igaz Istent? How I can be a blessing to them because they're really living in bad society. Hogyan lehetek áldás itt ebben a rossz társadalomban? So that was the first secret of his impact. Tehát ez volt az első titka az ő befolyásának. Astonished with God, really excited about his God. Őt Isten hozta igazán lázba. Today I want to put focus on another thing. Ma szeretnék egy másik pontra fókuszálni. Daniel was different. Dániel különböző volt, más volt. Different from other people. Más volt a többiekhez But képest. still he was kind and friendly with these people. Viszont ennek ellenére kedves volt és barátságos volt a körülötte lévő emberekhez. You know that he was different. Tudjátok, hogy más volt. In the chapter 1, when everybody was eating everything, he didn't want to eat everything. Amikor az első fejezetre gondolunk, nem akarta megenni azt, amit a többiek. In chapter 2, when they thought there is no chance that we know the dream that that Nebuchadnezzar had, it cannot be revealed to us. Daniel said, yes, there is God who reveals himself. A második fejezetben is más volt, amikor senki nem tudta megfejteni a király álmát, akkor Dániel azt mondta, hogy de én megtudom, és Isten kijelenti magát az embereknek, úgyhogy van erre lehetőség, hogy megfejtsük. In chapter 6, when everybody was not allowed and didn't want to pray to any God or to anybody except to the king, a hatodik fejezetben, amikor senki nem imádkozott más Istenhez, csak a királytól kért valamit. Daniel was different and he didn't obey this law and he continued to pray to his God. Dániel megint más volt, nem fogadta el ezt a törvényt, nem engedelmeskedett neki, továbbra is az Istenéhez imádkozott. So he was different, he was against the flow. Tehát más volt, szembe ment az árral. But we sometimes think if we are different, we have to be tough, we have to be critical against other people. Viszont azt gondoljuk, hogy ahhoz, hogy mások legyünk, ahhoz keményeknek kell lennünk, és másokkal szemben kritikusoknak. We have to do as much as we can to avoid the contact with this bad world. És mindent meg kell tegyünk annak érdekében, hogy elkerüljük a kapcsolatot ezzel a rossz világgal. And if we have contact with them, we just have to attack them. És hogyha véletlenül kapcsolatba kerülünk velük, akkor támadnunk kell őket. But you will see that Daniel was not like that. De látni fogjátok, hogy Dániel nem ilyen volt. Several examples. Sok-sok példa. First chapter. Az első fejezetben. We will not read everything, but from verse 8. Nem fogunk mindent elolvasni, de a 8. versben. To verse 12, you have the conversation between Daniel and the chief officer. A 8-től a 12. versig Dániel az első előjáróval beszélget. So, you know, Daniel decides not to defile himself with the food, and he then goes to the chief officer to ask for permission not to eat. Dániel eldöntötte, hogy nem fertőzteti meg az ő testét ezekkel az ételekkel, és oda megy az előjáróhoz, és engedélyt kér erre. He's coming, and he says, maybe this is normal person who will listen me. Oda megy ehhez az emberhez, és azt mondja, hogy hát, ha egy olyan ember lesz ez, aki meghallgat engem. Maybe when I give him my reasons, and when I ask him to give me special thing, maybe he will say, okay, I will do something for you. És reménykedik abban, hogy hát, ha elmondom az én érveimet, akkor ő meghallgat és engedélyezni fogja ezt számomra. So he doesn't assume that this is a bad person who will just put me to the prison immediately. Tehát nem feltételezi azt, hogy ez egy rossz ember lesz, aki azonnal börtönbe fog vetni engem. He is kind and he's trying to put his case, expecting that this person will understand.
Ő kedves, és abban reménykedik, hogy ha elmondja az ő helyzetét, akkor ez a személy majd kedvességgel viszonozza ezt. And then we see that God has given, has brought Daniel into the favor and goodwill of the chief of the eunuchs. És azt látjuk, hogy az Isten Dánielt jó fényben tünteti fel az udvarmester előtt. People think if we are different, if we are on a mission with God, nobody will show favor to us. Azt gondoljuk, hogy a küldetésben vagyunk, és az Istenért dolgozunk, akkor senki nem fog jó akarattal lenni az irányunkban. Nobody will show us kindness, nobody will respect us, everybody will be our enemies. Senki nem lesz kedves hozzánk, senki nem fog tisztelni, mindenki azt fogja gondolni, hogy az ellenségeik vagyunk. No, God gives favor of the people to Daniel. De ez nem így van. Isten kedvessé tette Dánielt az emberek előtt. And then we have, in the first chapter, we have about Daniel being 3 years in education of Babylon. Az első fejezetben látjuk azt, hogy Dániel 3 éven keresztül tanul Babilonban. You would say, Daniel could, at least because of 2 reasons, say, I don't want to go to this education. Dániel legalább 2 indokot mondhatott volna, hogy miért nem akar ott tanulni. We don't need knowledge, we just need faith in God. Knowledge is not important. Nincs szükségünk tudásra, csak Istenbe vetett hitre van szükségünk. A tudás az nem fontos. Why to waste 3 years in going to study something? Miért pazaroljak el 3 évet arra, hogy tanuljak valamit? And then, or we can say, oh, this is pagan knowledge, you know, astrology, all kind of bad things that I will learn through these 3 years. I don't want to have anything with that. És mondhatta volna azt is, hogy ez asztrológia és mindenfajta pogány tudomány, nem akarom ezt tanulni 3 éven keresztül. But we don't read about this. De about this nem reaction. olvassuk ezt az igében. And in verse 17 of chapter 1, és a 17. versben első fejezet, the text says, God gave them knowledge and skill in all literature and wisdom, and Daniel had understanding in all visions and dreams. Azt mondja az ige, hogy ad az Isten ennek a 4 gyermeknek tudományt, minden írásban való értelmet és bölcsességet, Dániel pedig értett mindenféle látomáshoz és álmokhoz is. The text doesn't say God gave him the best knowledge in the Bible. Az ige nem azt mondja, hogy Dánielnek a legjobb tudást adta a Bibliában. He said, best knowledge in all literature, in all wisdom. Hanem azt mondja az ige, hogy minden írásban adott neki bölcsességet, mindenfajta irodalomban. You know, Ellen White is in book of Patriarchs and Kings, Prophets and Kings, commenting Daniel and his education. Ellen White a Proféták és Királyokban a következőt írja Dánielről és társairól. And she confirms that in acquiring the wisdom of the Babylonians, Daniel was more successful than their fellows. És megerősíti azt, hogy a babiloni bölcsesség megszerzésében is Dániel sikeresebb volt, mint a társai és a többi tanuló. But then she said about them the following. Viszont ezután a következőt mondja róluk. They sought to acquire knowledge for one purpose, that they might honor God. Tudásuk gyarapításának egyetlen célja volt Isten megdicsőítése. They realized that in order to stand as representatives of true religion amid the false religions of hedonism, they must have clearness of intellect and must perfect the Christian character. Megértették, hogy csak tiszta értelemmel és krisztusi jellemmel képviselhetik az igaz vallást a pogányság hamis vallásai között. So they understood that they have to have the clearness of intellect to be the best if they want to be God's representatives. Tehát megértették azt, hogy tiszta értelmük kell legyen, és a legjobb megértéssel kell rendelkezzenek ahhoz, hogy Istent bemutathassák. So Ellen White says then, constantly praying, consciously studying, they were doing both of this. Tehát Ellen White azt mondja, hogy szüntelenül imádkoztak, és lelkiismeretesen tanultak. Yes, they didn't want to get knowledge because they wanted to succeed in the life. Nem azért tanultak, hogy saját maguk legyenek sikeresek But because az they életben, wanted to be a true representatives of God. They want to glorify God. hanem azért, mert Istennek szerettek volna dicsőséget szerezni. By being excellent in studying. Azáltal, hogy az ő tanulmányaikban kiválóak. And God blessed them. És Isten megáldotta őket ebben. Another maybe little bit shocking thing about Daniel. És most egy kicsit talán sokkoló dolog Dániellel kapcsolatban. About his professional life.
az ő professzionális, tehát munkával kapcsolatos életében. So beginning of chapter 6, you have Daniel, who is one of the three main governors of the kingdom. A 6. fejezet elején azt látjuk, hogy Dániel egyike a 3 nagy kormányzónak ebben a birodalomban. So the verse 3 says that Daniel distinguished himself above the governors of satraps. A 3. vers ezt mondja. Akkor ez a Dániel felülhalad-e az igazgatókat és tisztartókat? Because the excellent spirit was in him. Mivel, hogy rendkívüli lélek volt benne. And then these two others were jealous of him. They wanted to find something against him regarding the work. Úgyhogy a 2 társa, ez a másik 2 kormányzó kezdett irigylenni rá, és kerestek valamit az ő munkájában. But they couldn't find anything because he did everything perfectly. De nem találtak semmit az ő munkájában, mert mindent tökéletesen hajtott végre. In other words, he was excellent worker. Más szavakkal, ő egy kiváló dolgozó volt. What is again interesting in chapter 2, we already read in verse 48. Amit a 48. versben olvastunk, a 2. fejezetben, az is érdekes. That he was chief administrator over all wise men of Babylon. Az, hogy ő volt az előjárója minden bölcsnek Babilonban. Who are wise men of Babylon? Kik voltak Babilon bölcsei? Magicians, diviners, A varázslók, az álomfejtők, astrologists. asztrológusok. He's the boss, their boss. Ő volt az You're álomfejtők kidding és with a me. csillagjósoknak If he is a Christian, vezetője. how he can work with these pagan people Hogyha ő keresztény, akkor ő hogy dolgozhat ezekkel a who pogányokkal, are serving to Satan? akik sátán szolgálják? He should go away, not have fellowship with them. Menekülnie kellene onnan, nem pedig egy közösségben lennie ezekkel But az the text emberekkel. says that he was their boss. De az ige azt mondja, hogy ő volt az ő vezetőjük. Yeah. So we were thinking that he would not work, that he was against the work for the evil empire. Sorry? We could expect Daniel to be against working for the empire. Azt gondolhatnánk, hogy Dánielnek ellenére volt, hogy a birodalomnak dolgozzon. But he was working for the empire and he was the best worker. Viszont ő ezért az országért dolgozott, és ő volt a legkiválóbb dolgozó. And that's not everything. We could mention many other examples. És ez még nem minden, nagyon sok más példát hozhatnánk fel. Another thing is, what I would like to put attention is his attitude towards the kings. Egy másik dolog, amit szeretnék felhozni, az ő hozzáállása a királyokhoz. You know, these kings were not the best people in the world. Ezek a királyok nem a világ legjobb emberei voltak. They were arrogant, they were Arrogánsok proud, voltak, büszkék, they were oppressive and aggressive and brutal kings. elnyomók voltak, agresszívak és erőszakosak. Imagine King Darius saying, nobody should pray to anybody except to me. Képzeljük el, Darius királyt azt mondja, hogy senki nem imádkozhat más istenekhez, csak engem imádhat. And then you have that this the same King Darius likes Daniel. És utána ugyanez a Darius király kedveli Dánielt. He is attracted to Daniel in a way. És vonzódik Dánielhez bizonyos módon. And he wants to save him, but he doesn't know how to save him. És meg akarja menteni őt, csak nem tudja, hogy tegye. The same with Nebuchadnezzar. Ugyanez a helyzet Nabukodonozorral. We mentioned chapter 4 when Nebuchadnezzar was humbled, humiliated, and he lived 7 years as an animal. Megemlítettük a 4. fejezetet, ahol Isten megalázta ezt a királyt, és állatként élt. Because he was too arrogant, too much full of himself. Azért, mert túlságosan arrogáns volt, túlságosan beképzelt. And then Daniel És ezután Daniel in verse 19, he is supposed to explain his dream. a 19. versben Dánielnek el kell magyarázni az ő álmát. And it says that Daniel, whose name was Belteshazzar, was astonished for a time, and his thoughts troubled him. És azt mondja az ige, hogy ekkor Dániel, akinek a 16. vers, Dániel, akinek neve Baltazár, közel 1 óráig rémüldözött. So the king spoke and said, Belshazzar, do not let the dream or its interpretation trouble you.
Szól a király is, mondta Baltazár, az álom és annak jelentése meg ne rettentsen téged. But Belteshazzar answered and said, My lord, may the dream concern those who hate you, and in its interpretation concern your enemies. És így felelt Dániel, Uram, az álom szálljon a te gyűlölőidre, és magyarázata pedig a te ellenségeidre. In other words, Daniel, when he sees that the dream means that he will be humiliated, he is not happy with that. Más szavakkal, Dániel, amikor rájön arra, hogy a király meg fog aláztatni, akkor nem örült ennek. Yes, finally God is humiliating him. Mondhatná azt, hogy igen, Isten végre megalázza őt. He should have the consequence. Megérdemli a No, következményeket. Daniel is not reacting like that. Daniel is troubled. He said for the king. De Dániel nem így reagál, hanem zavarja ez a dolog, és sajnálja a királyt. He's friendly and kind and wishing the best even to the proud and oppressive king. Ő barátságos, kedves, és még a legjobbat kívánja ennek az elnyomó királynak is. And because of this kind approach to people around him, És emiatt a hozzáállás miatt a körülötte lévő emberekhez, because of excellence in studying, excellence in the work, mivel kiváló volt az ő tanulmányaiban és az ő munkájában is, he gained the trust of the people. megnyerte az emberek bizalmát. Just one more text in chapter 5. Még egy ige az 5. fejezetből. Now we have another king, Belshazzar, who doesn't know about Daniel. Itt egy másik király, Belshazzar, aki nem ismeri Dánielt. And he is supposed also to be punished by God. És őt is meg kell, hogy büntesse And he Isten. again has something on the wall written that nobody knows how to interpret it. És lát egy írást a falon, amit nem tud senki megfejteni. But we have a queen, És itt egy királynő is. and in verse 11 and 12 she says the best things about Daniel. És a 11., 12. versben a legjobb dolgokat mondják Dánielről. There is a man in your kingdom in whom is the spirit of the holy God. Van egy férfi a te országodban, akiben a Szent Istennek lelke van. And in the days of your father, light and understanding and wisdom, like the wisdom of the gods, were found in him. És a te atyád idejében értelem, tudomány és az Istennek bölcsességéhez hasonló bölcsesség találtatod benne. And King Nebuchadnezzar, your father the king, made him chief of the magicians, astrologers, Chaldeans, and soothsayers. És akit Nabukodonozor király, a te atyád, az írástudók, varázslók, káldeusok és jövendőlők fejévé tő, igen, a te atyád a király. People had really good trust and good opinion about Daniel. Az embereknek igazán jó véleménye volt Dánielről, és bíztak benne. So we are talking how young people, how we, whoever we are, can have impact on other people. Tehát arról beszélünk, hogy mi fiatalok és bárkik is legyünk, hogyan lehetünk jó hatással How we can emberekre. influence others with the knowledge of God that God has given us. Hogyan tudunk az Isten ránk ruházott tudásával jó hatással lenni emberekre. I believe that this story of Daniel Azt hiszem, hogy Dánielnek ez a története is encouraging us to be excellent in everything what we do. arra bátorít minket, hogy legyünk kiválóak mindenben, amit teszünk. To be kind to people, friendly, not to hide and run away from the people. Hogy legyünk kedvesek és barátságosak az emberekhez, ne pedig elmeneküljünk és elbújjunk előlük. I remember when I was in primary school. Emlékszem, amikor általános iskolába jártam, I remember when I managed to come to the director of the school. emlékszem, amikor az iskola igazgatójához kerültem. You know when usually children go to the office of the director of the school. Tudjátok, mikor mennek az iskola igazgató irodájába gyerekek. But I didn't do anything bad. De én nem csináltam semmi rosszat. I was good in chemistry. Én jó voltam kémiából. So the teacher of chemistry wanted me to go to competition. Tehát a kémia tanár szerette volna, hogyha elmegyek egy versenyre. But the problem was that I said, if it's Saturday, I cannot go. De a probléma az volt, hogy én azt mondtam, hogy ha szombaton van ez, akkor én nem tudok elmenni. So they wanted to put the biggest pressure on me to go and to do it. Úgyhogy ők a legnagyobb nyomást akarták rám helyezni, hogy menjek el erre a versenyre. We were at that time it was still communism in former Yugoslavia. Abban az időben, a volt Jugoszláviában még kommunizmus volt. So I'm not so young. Úgyhogy nem vagyok annyira fiatal. And they said, you know, you should do good thing for the school.
És azt mondták, hogy tudod, egy jó dolgot kellene tenned az iskola érdekében. Even Bible says it's good on Sabbath to do good things. Még a Biblia is azt mondja, hogy jó dolog jót tenni szombaton. It's good for you, it's good for our school. Ez jó neked, jó az iskolának. What I want to say, when you are good in something, when you have something God has blessed you and you really want to do your best, Amikor Isten megáldott valamiben, amikor jó vagy valamiben, és oda teszed magad, God can bring you to the position that you talk to the people and that you witness about what you believe. akkor Isten olyan helyzetbe tud téged hozni, amikor beszélhetsz őróla, And és I could talk bizonyságot as a tehetsz. child, I could talk even to the director of my school about what I believe. És gyermekként tudtam arról beszélni az igazgatónak, hogy miben hiszek. If we want to make an impact, we should show excellence and kindness. Hogyha szeretnénk befolyással lenni az emberekre, akkor kiválóak kell legyünk és kedvesek. People are attracted when they see something extraordinary. És az embereket érdekli az, és oda vonzódnak, hogyha valami kiválót látnak. If we are the best students or the best in sport or the best in anything, people will see that. Hogyha a legjobb tanulók vagyunk, vagy a legjobb sportolók, akkor ezt látni fogják az emberek. If we are the best but yet humbly and friendly to people, that will get attention. Hogyha a legjobbak vagyunk, de mégis alázatosak és barátságosak, akkor ez felkelti a figyelmet. And God will give us opportunity to witness about Him. És Isten lehetőséget fog adni nekünk arra, hogy bizonyságot tegyünk róla. So we should strive for excellence in our private life, Úgyhogy a mi személyes életünkben is a kiválóságra kell törekedjünk. but also in our church life. De a mi gyülekezeti életünkben I is. really like it to see that some of you are excellent in music. Nagyon jó látnom azt, hogy néhányótok erre törekszik a zenében. Our program should be excellent. A mi programjaink is kiválóak kell legyenek. People are attracted to something that's nice, that is professionally organized, that is creative, that is intellectually strong. Az emberek vonzódnak ahhoz, hogyha valami professzionálisan van elvégezve, hogyha valami jó értelemmel létrehozott. If we use the gifts that God has given us, if we develop that gifts, people will be attracted. Hogyha használjuk azokat az ajándékokat, és fejlesztjük azokat az ajándékokat, amelyeket Isten nekünk adott, akkor ehhez vonzódni fognak az emberek. But our motivation should not be to succeed, to put attention to us personally. De a mi motivációnk nem az kell legyen, hogy saját magunk legyünk sikeresek, Our motivation should be to honor God and to witness about God. és az, hogy ránk irányuljon a figyelem, hanem az, hogy Istennek szerezzünk dicsőséget. We should be the most kind people in our environment, in our neighborhood. Nekünk kell a legkedvesebb embereknek lenni a mi környezetünkben, szomszédságunkban. You know, if an accident happens, for example, a fire in somebody's home, Hogyha egy baleset történik, például kigyullad valakinek a lakása, sometimes in villages you have people who will say, oh, let us go, let us help the person who lost the home in fire. Néha a falvakban előfordul, hogy azt mondják az emberek, hogy menjünk és segítsünk annak, aki elvesztette az otthonát, például egy tűz miatt. I believe that we as Adventists should be the first and the kindness and the first who will help others. Én azt hiszem, hogy adventistaként nekünk elsőnek kell lenni azok között, akik segítenek másoknak. If we are the first in showing love to people, Hogyha elsők vagyunk abban, hogy szeretetet mutatunk másoknak, in personal relationship, but also as a church, a mi személyes kapcsolatainkban és gyülekezetként that is, will bring attention. akkor ez felkelti az emberek figyelmét majd. But if we have the right motivation, Hogyha megvan a megfelelő motivációnk, we will do our best that our striving for excellence, let's say in education, will not take us away from God. akkor az, hogyha mi vagyunk a legkiválóbbak, például a tanulmányainkban, akkor ez nem fog eltéríteni minket Istentől. Some people want to be the best in the school, the best in the work, Néhányan a legjobbak akarnak lenni a munkájukban, vagy az iskolában, and then they have less time for God, és az az eredménye, hogy kevesebb az idejük Istenre, for the church, a gyülekezetre, and for their family, a családjukra, and they are ready to do some smaller or bigger compromises. és már készen állnak arra, hogy kisebb-nagyobb kompromisszumokat hozzanak. Daniel didn't do any of compromise. Viszont Dániel nem tett meg egy kompromisszumot And he sem. has spent regular time in studying the Bible and in praying and in being together with his friends. Ő
rendszeresen időt töltött azzal, hogy tanulmányozza az igét, és Istennel legyen, és az ő barátaival. Striving for excellence and for kindness, but not at the expense of faithfulness to God. Az, hogy a kiválóságra törekszünk, az nem jelenti azt, hogy az Istennel töltött időnk rovására megy. To honor God, to be faithful to Him should be the most important to us. Az, hogy Istennek dicsőséget szerzünk, az, hogy Istenhez hűségesek vagyunk, ez kell a legfontosabb legyen az életünkben. And then God will do even more than what we can do. És ezután Isten sokkal többet fog tenni, mint amit mi megtehetünk. God will make miracles, and if we are studying hard, He will give much more extra to that. Isten csodákat fog tenni, és hogyha mi keményen dolgozunk, akkor ő ehhez a többszörösét fogja tenni. Yes, we have to accept that we are living in a sinful, less than ideal society. El kell fogadjuk azt, hogy egy bűnös és nem ideális társadalomban élünk. We cannot detach ourselves from other people if we want to make impact on them. Hogyha hatással akarunk lenni a körülöttünk élőkre, akkor nem választhatjuk el magunkat tőlük. If we try to be hostile to people or detached from the people, we will not make good impact on them. Nem leszünk jó hatással rájuk, hogyha ellenségesek vagyunk, vagy megpróbáljuk elkülöníteni magunkat. May God bless all of us. Isten áldjon meg mindannyiunkat ebben. That our life is focused on honoring God and being on mission for God. Azért, hogy a mi életünk fókusza az lehessen, hogy Istennek szerezzünk dicsőséget, és érte legyünk küldetésben. And while doing that, És azáltal, hogy ezt tesszük, that we can be excellent in everything what we do. kiválóak tudunk lenni mindenben, amit teszünk. And that we can be the most loving and kind people in our society. És ezáltal a legszeretetteljesebb és kedvesebb emberek tudunk lenni a társadalomban. That's not all what we need. Nem ez minden, amire szükségünk van. Today afternoon we will talk about something else that is needed for impact. Ma délután fogunk még valamiről beszélni, ami szükséges ahhoz, hogy hatással legyünk. But without this, we cannot do anything. De ezek nélkül nem tehetünk semmit. God cannot use us if we are not doing our best. Isten nem tud felhasználni minket, hogyha mi nem tesszük meg a tőlünk telhetőt. May God bless us. Isten áldjon meg így minket. Amen. Amen.